Következő feladatcsoport a tömörítés. Tömöríteni tudunk a Windows beépített tömörítővel, illetve letöltött ingyenes vagy jogdíjas tömörítő programokkal. Tömöríteni általában legegyszerűbb módon szoktam javasolni. Elindítjuk az intézőt. Az intézőn belül mondjuk a képek könyvtár, mondjuk keressünk mondjuk a dokumentumok könyvtárat akarom letömöríteni, akkor jobb egérgombbal kattintok, és a küldés választanám, ha lehetne, be kell lépni a dokumentumok könyvtárába, bocsánat, mondjuk itt lesz az erdei mappa, ezt fogjuk tömöríteni, jobb egérgomb az erdei mappán, küldés, és a tömörített mappa, ugye? Simán csak elküldjük őt rögtön tömörített mappába, és ugyanaz a néven meg is fog jelenni egy tömörített mappánk. Onnan is tudni fogjuk, hogy ez a Windows beépített tömörítője, hogy az egész mappánkat szerepelteti, illetve az abban lévő összes állományt még azon belül. Hát ennyi lenne a tömörítés röviden. Ilyenkor a tömörített mappát persze azt szokták tőlünk kérni, hogy másoljuk, vagy helyezzük át valahová. Most én ezt át fogom helyezni, tehát én gyors billentyűt fogok használni, de természetesen lehet használni a jobb egérgomb áthelyezést is, vagy kivágás parancsot is, de azt is használjuk, hogy rákattintunk, azt mondjuk, hogy Ctrl-X, és szépen elmentjük a C mappában, ECDL mappa, erdei 3 mappában lévő, mondjuk a rendszer mappába belementjük. És akkor egy Ctrl-V billentyűvel beillesztjük. Látjuk, de áthelyeztük a becsomagolt erdei mappát, természetesen csak a becsomagoltat helyeztük át, az ET az ott a helyén.